A házias barátnőm elpakol nekem? Talán baj. Ne törődj már vele. Ez a szobalány dolga, nem a tiéd. De nem úgy csinálják, mint én. Ez mi? Jenny. Véletlenül eltettem. Biztos nagyon mérges. Hagyd már azt, és gyere ide. Jó. Azt hittem, sose jövünk haza. Sosem voltam még ennyire elkeseredve. Tényleg szörnyű volt. Tudom. El tudom képzelni. Ott vagy, de nem tehetsz semmit. Csak várni tudsz. És közben rettegsz. Féltem és dühös voltam. Az életre. A rákra. És anyára is. Anyukádra. Igen. Igen. Nem volt szép levélben elmondania, hogy beteg. De néha nehéz beszélni. Nem tudsz tönkretenni valakit, akit nagyon szeretsz, a szemébe nézve. A levél a könnyű út, ha szereted őt. Szerintem ez csak gyengeség. Mindegy, rendelek valami ennivalót. A levél. Hol lehet? Kicsim! Ez hiányzott leginkább. Ezért siettem vissza, hogy a szerelmemmel legyek. Kisasszony. Jó napot. Itt felejtettem valamit, mikor legutóbb itt jártam. Felmehetnék, hogy megkeressem. Feria, szia! De jó, hogy látlak. Hát te mikor értél haza? Ti meg hol voltatok, öcsi? Meg akartunk lepni, de nem voltál itthon. Feria, miatta telefonáltak? Nem. Az édesanyja kérte, hogy hívja. Az anyám? Igen, már odafent van. Tényleg? Annak a gondnoknak a lánya. Anya! Jól rászedtetek. Így aztán teljesen feleslegesen mentem ki a reptérre. Mi újság? Hogy kerültök ti ide? Jó napot! Szia. Nagyon jól néz ki, asszonyom. Köszönöm szépen.
Anya, biztos nagyon ki vagy merülve. Gyere és üljünk le. Nem, azt hiszem, jobb, ha hazamegyünk, Emir. Anya, anya! Maradjunk még egy kicsit, kérlek! Nagyon elfáradtam, kisfiam, és szeretnék otthon lepihenni. Valami baj van? Rosszul vagy, anya? Nem, nem, nem. Semmi baj. Jól van. Maradunk még egy fél órát, rendben. Ez a beszéd. Gyere, menjünk le, Jan. Emir lenne a te mindened, kölyök? Hiszen azt sem tudja, hogy ki vagy valójában. Hogy lehetne a mindened? Szia, mindenem. Mindenem. Nem tudnátok egy másik kikötőben hajót bérelni? Igazad van, csak egy hirtelen ötlet volt. Nem gondoltam át igazán. Ha apád itt van, ne is szállj ki. Körbenézek, és ha nincs itt hajó, akkor keresek holnap máshol. Nem, apám most nincs itt. Azt hittem, csak te keresel hajót. Ők mit csinálnak akkor itt? Na, megjöttek. Hát ti? Mi újság, Feria? Te le sem barnultál. Nem szeretek napozni. Na és? Mondd, merre voltál nyaralni? Mindenfelé utazgattam. Ti is a hajóbérlés miatt jöttetek? Tegnap azt beszéltük, hogy olyan jó lenne már ma is vízre szállni, érted? Te olyan részeg voltál, hogy csoda, hogy emlékszel. Igen, még strandcuccokat is hoztunk. Hát, ha kihajózhatunk még ma. Jól van, menjünk, srácok. Csak akad itt valami bérelni való bárka. Feria, ezzel igazán lenyűgöztél. Mint általában, Han, de most sem értem, mire célzol. Csak hogy ide jössz apád hajójához. Erre céloztam. Úgy értem, biztos kikapnál, ha látna most. De most nincs itt. Szóval, melyik a tiétek? Ez itt. Hú, mint egy szobor. Zeus. Tényleg olyan. Kölyök. Jó reggelt. Mi csak hajót szeretnénk bérelni. Szólj ennek a tapintatlan lánynak, hogy mutasson be minket. Úgy tűnik, magunkat kell bemutatnunk, igaz? Hát, de vagyok. Levent. És a hajón tartózkodik? Bizony, úgy tűnik, igen. Milyen érdekes. Talán Feria rokona ön is? Nem rokonom. Akkor ön a hajó kapitánya? Hát elvezetgetem néha. Szerettünk volna kibérelni egy hajót, de nem találtunk megfelelőt. Feria apja nem akarja odaadni nekünk ezt. De látja, rendes emberek vagyunk. Szóval elvinne minket mégis. Miért is ne? Köszönjük szépen.